Országos úszásoktatási program elindítását kezdeményezi az RMDSZ. A törvénytervezet egy óvodásoknak és elemi iskolásoknak szóló államilag támogatott úszásoktatási rendszert hozna létre. Az RMDSZ egy új törvénytervezetet nyújtott be a parlamentbe, amelynek célja egy országos úszásoktatási program elindítása. A kezdeményezés az uszodaépítési program folytatása, az RMDSZ szerint az infrastruktúrát sok helyen megteremtették már, a következő lépés pedig az, hogy ezek az uszodák valóban megteljenek élettel és rendszeres oktatás induljon bennük. A program elsősorban az óvodásoknak és az elemi osztályos diákoknak szólna. A cél nem csak az úszás elsajátítása, hanem a vízbiztonság növelése és a balesetek megelőzése is, miközben az egészséges életmódot is erősítenék. Nem feltétlenül az a célja ennek az úszásoktatási programnak, hogy önmagában élsportolók nevelődjenek, noha nyilván nevelődnek ebből a programból is, és nőnek fel, de egyébként az a célja, hogy mozgásra serkentse a fiatalokat, lehetőséget adjon arra, hogy az az infrastruktúra, amit az elmúlt években megépítettünk, valóban élettel teljen meg, lehetőséget nyújt arra tulajdonképpen, hogy az egészséges életmódot promotáljuk, akár olyan sportokkal is, amelynek immár, hogy így mondjam, egyes területeken hagyománya is van. A tervek szerint az állam évente legalább 600 lei támogatást nyújtana gyermekenként az úszásoktatásra. A program 3 éves kísérleti időszakkal indulna legalább 5 megyében, elsősorban ott, ahol már rendelkezésre áll a megfelelő infrastruktúra, majd a tapasztalatok alapján országos szintre bővítenék. A program elindítását 2027. szeptemberére tervezik. Előbb a Szenátus, majd a Képviselőház dönt a program sorsáról.